A Brexit, azaz a britek népszavazása az Európai Unióban való bennmaradásról, illetve kiválásról, tehát a Brexit sztori tovább folytatódik. Már az elmúlt hetekben is többször beszéltünk erről a kérdésről és ennek hatásáról az arany árfolyamára. Most ez a Brexit sztori úgy tűnik, hogy a második felvonásához érkezett. A múlt héten csütörtökön megtörtént Nagy-Britanniában a népszavazás, péntek hajnalban aztán napvilágot láttak az eredmények, mint ismeretes, a britek a kiválásra szavaztak. Ez a döntés alaposan meglepte a piacokat, a bookmakerek, fogadóirodák és egyéb elemzői várakozások inkább abból indultak ki, hogy a bemaradás pártiak fogják megnyerni ezt a népszavazást, az ellenkezője következett be, tehát meglepetés érte a piacokat, és erre a meglepetésre igen heves reakciókkal reagáltak a piacok, a devizapiacok, a részvénypiacok, a nyersanyagpiacok, de hát a mi esetünkben az aranya különösen izgalmas, az arany árfolyama $100 ugrott felfelé a hír hallatán, hogy a britek kiválnak az Európai Unióból. Elemzők abból indulnak ki, hogy több évtizedes integrációs folyamat után, amely Európát jellemezte, ezzel elindul egy dezintegrációs folyamat, fokozatosan leépül, hát ez elkövetkezendő években, évtizedekben az Európai Unió, hogy mi lehet ennek a dezintegrációs folyamatnak a vége, az teljesen bizonytalan. Az is lehet, hogy teljesen széthullik az Európai Unió, és visszatérünk a 20. század elejét jellemző nemzetállamok egymással való versengéséhez, konfliktusaihoz, de az is lehet, hogy egy visszafogottabb gazdasági együttműködésig fejlődik majd vissza a piac, az is lehet, hogy megszűnik az euróövezet, és helyette ismét nemzeti devizákat fognak az egyes országok bevezetni. Tehát teljesen bizonytalan a jövőkép. Miután a britek kiváltak az Európai Unióból, meg lehet, hogy a következő kilépő, illetve kieső, kiejtett ország Görögország lesz. Tehát egy nagyon izgalmas folyamat kezdetén vagyunk, teljesen bizonytalan ebben a pillanatban, kiszámíthatatlan a jövőkép, és ennek a kiszámíthatatlanságnak, ennek a bizonytalanságnak a fő haszonélvezője az arany. Az arany árfolyama átugrotta, tehát az $1300-$1310 környékén húzódó technikai ellenállási szintet, amelyet az elmúlt hetekben, hónapokban többször is figyelemmel követtünk, hogy fölé kerül-e az árfolyam. Ha igen, azt mondtuk, és ebből indulok ki a jövőt illetően is, akkor az emelkedés tovább folytatódhat a következő ellenállási szintig, amely technikailag $1390 környékén húzódik. Természetesen látni kell azért azt is, hogy az éveleje óta nagyon sokat emelkedett már az arany árfolyama, a fák nem nőnek az égig, nem valószínű az, hogy egy iramban jutunk el $1390-ig. Az is igen valószínű, hogy az az árfolyam rés, amelyet szakított az árfolyam $1260 és $1360 között, ahogy ugye a péntek hajnali kereskedésben felpattant az árfolyam, ez az árfolyam rés előbb vagy utóbb be fog záródni, ez egy jellegzetessége az arany piacának, hogy az ilyen árfolyam rések nem maradnak kitöltetlenül, tehát egy korrekcióra lehet számítani az árfolyamban vissza az $1260-os árfolyam szintekig, amelyek azonban beszállási pontot jelentenek, mindenképpen valószínűleg erős vételi kedv fog megjelenni a piacokon, és ez a vételi kedv fogja még felfelé hajtani az arany árfolyamát. Tehát a kilátások az elkövetkezendő heteket, hónapokat, illetően az év második felét, illetően igencsak kedvezőek az aranynál. Ez a Brexit túllendítette az árfolyamat az $1300-on.